Sziasztok! A korábbi részek az esküvő szervezésről szóltak a csatornán, most pedig ezeket a videókat szeretném lezárni egy összegzéssel, ugyanis október 14-én eljött a nagy nap, túl vagyunk az esküvőn, és most már egy kicsit magamhoz is tértem, úgyhogy szeretném megosztani veletek, hogy mi hogy történt. Hogyha van kedvetek, akkor tartsatok velem! Arra gondoltam, hogy három részre osztom a videót, az első részben szeretnék nektek beszélni az esküvő előtti egy hétről, majd ezután nyilván a szertartásról és a lagziról, utána pedig néhány kérdésre is válaszolok, amit még ti tettetek föl Instagramon. Az esküvő előtti egy hét nem igazán úgy indult, ahogy szerettem volna, ugyanis hétfőre megbetegedtem. Az előtti néhány hétben és napban nagyjából mindenki beteg volt körülöttem, úgyhogy valahol egy picit törvényszerű volt, hogy az utolsó pillanatban én is elkapjak valamit, és ez így is történt. Úgyhogy hétfőre 38 fokos lázzal ébredtem, és egész nap lázas voltam. Ezt a helyzetet tulajdonképpen tetézte, hogy aznapra is volt néhány programom leszervezve, mindent lemondtam, de egyetlen programot nem tudtam lemondani, ez pedig maga az utolsó ruhapróbám volt, ahol még utoljára rám igazította a tervező a ruhát, és erre nyilván azért volt muszáj elmennem, mert hogyha nem mentem volna el, akkor nem lett volna időben kész a ruha, úgyhogy nagy nehezen leszenvedtem magam, de maga a próba az borzasztó volt, kétszer is rosszul lettem, úgyhogy le kellett ülnöm. Ezen a napon eléggé beparáztam, és közel sem állítanám, hogy bizakodó voltam, mert hogy a Covid óta, vagy legalábbis amióta egyszer elkaptuk a Covidot, azóta mi nagyon-nagyon nehezen gyógyulunk, és eléggé megijedtem, hogy mi lesz, hogyha nem leszek jobban, mert hogy nekem csütörtökre mindenféleképpen jobban kellett lennem, úgyhogy hétfőn minden a hét elejére tervezett programomat és teendőmet lemondtam, és a gyógyulás érdekében mindent feláldoztam. Mindent bevetettem, hogy jobban legyek, és szerencsére ez így is történt. Tulajdonképpen már kedden egy picit jobban éreztem magam, lázam már nem volt, továbbra is folytatódott a gyógyulás és az erre való törekvés, úgyhogy jó pár dologgal, amit az utolsó hétre ütemeztünk, nyilván megcsúsztunk, de én azt gondolom, hogy ezek már olyan dolgok voltak, amik, hogyha nem jöttek volna össze, akkor sem történt volna semmi katasztrofális dolog. Szerdán már érezhetően javult az állapotom, és akkor már a kedély állapotom is nyilván sokkal jobb volt, és csütörtökre nagyjából azt mondhatom, hogy meggyógyultam, ami tényleg kés csoda. Pénteken tulajdonképpen számomra elkezdődött az esküvő, mert ekkor már érkeztek Mezőkövesdre a tesómék, az anyukám, jöttek rokonok, elkezdődött a süteményeknek a pakolása, a helyszínnek a dekorálása, tehát hogy egy csomó minden dolog párhuzamosan elindult, és szerencsére végül is úgy alakult, hogy bár felfogadtunk egy dekorost, de mi is ki tudtuk venni a részünket bőven a díszítésből. Az estét pedig már nagy családi körben zártuk, ami számomra fantasztikus érzés volt, és nagyon jó volt ennyi embert már aznap magam körül látni. Sokat beszélgettünk, iszogattunk, rengeteget nevettünk, úgyhogy alapvetően egy nagyon-nagyon felemelő este volt, és számomra felért egy terápiával is, mert tényleg a hét minden napján izgultam az esküvő miatt, de aznap pont az esküvő előtti estén egyáltalán nem. Annyira nem, hogy sikerült egészen jól aludnom, sőt, talán azt tudom mondani, hogy a héten, vagy azon a héten aznap sikerült a legtöbbet és a legjobban aludnom, ami számomra teljesen felfoghatatlan, mert abszolút arra számítottam, hogy én már hajnalán ébredni fogok, és rettenetesen izgatott leszek, és hogy majd a napközben meg az estére teljesen el fogok fáradni, de ez egyáltalán nem így alakult. Én már az előtte lévő napokban elterveztem, hogy a szombati nap az hogy fog kinézni a délelőtt, hogy mikor fogom elkezdeni a hajam, mikor fogom elkezdeni a sminkem, mire mennyi időt szánok, mikor fogok enni, mert ugye ez is kifejezetten fontos, de ebből semmi nem valósult meg konkrétan, mert a délelőttünk az továbbra is a dekorálással telt. Nagyon szerettük volna, hogyha minden asztalon minél több
fazekas termék lenne, és ezért Csabi apukájának a műhelyéből hoztunk vázákat, és hát nyilván a köszönő ajándék is onnan került ki, úgyhogy szerintem csodaszépek lettek az asztalok, de azért a szombati nap a délelőtt az még ezeknek az asztaloknak a feldíszítéséről szólt. A mi virágunk, választott virágunk, az a mennyasszonyi csokortól kezdve a dekoráción keresztül minden tekintetben a rezgő volt. Én nagyon szeretem ezt a virágot, ami ugye alapvetően a csokroknak a díszítésére szolgál, tehát nem, általában nem önmagában szokták vásárolni az emberek, de én nagyon szeretem, és emellett tök jól mutatott, és egy nagyon, nagyon tartós virágról van szó, úgyhogy ezért is gondolom, hogy jó döntés volt, és ezek kerültek a vázákba is. Emellett kialakítottuk hát a vendégkönyves, meg játékos, meg nem tudom minek nevezzem ezt a kis sarkot. Az asztalra tettünk ugye saját készítésű vendégkönyvet, volt ott egy Instax gép, ami által ugye a vendégek tudtak magukról készíteni fotót, és ezt be tudták ragasztani a vendégkönyvbe, meg hát vittünk oda játékokat, tetkót, meg ilyen világító karkötőket, meg mindent, hogy a gyerekek is jól érezzék magukat, és egyébként így utólag visszagondolva ez hatalmas sikert aratott, pedig egyébként nem is voltunk biztosak benne, hogy erre egyáltalán szükség lesz, meg hogy nem lesz-e majd fölösleges ez a sok minden, de azt kell, hogy mondjam, hogy egyáltalán nem volt fölösleges, tök jó ötlet volt, és tökre lefoglalta a gyerekeket, aminek a szülők is örültek. Lényeg a lényeg, hogy mire elkészültünk, nagyjából dél lett, úgyhogy egészen pontosan másfél-két órán maradt arra, hogy mindennel elkészüljek, és ettől egy picit azért beparáztam. Varázslatos módon minden elsőre sikerült, nem rontottam el a tusvonalat, nem remegett a kezem, illetve a hajamat is elsőre meg tudtam csinálni, ami azért szuper, mert mire megcsináltam a hajam, már kb. 5 perces késésben voltam, és a ruha még nem volt rajtam. Úgyhogy azt is 5-10 perc alatt gyorsan felkaptam, és utána elindultunk fotózkodni. Mi nem szerettünk volna ilyen klasszikus, kreatív fotózást, de azért szerettük volna, hogyha a helyszínen, vagy hát ott a környéken megörökítjük, hogy mégis hogy néztünk ki aznap. Nem volt semmi konkrét tervünk, meg konkrét elképzelésünk, meg nagyjából semmi, csak a fotósunk és mi. És végül annyira spontán és annyira jól alakult az egész, hogy én erről álmodni sem mertem. Ugye Mezőkövesden a Hadas városrészben volt gyakorlatilag minden, a helyszín, a belvárosban volt ugye, vagy hát van ugye a házasságkötőterem, úgyhogy ott a belvárosban mozogtunk végig, és az alkotóházaknak az udvarára hát bementünk, meg bekéreckedtünk, és tök szívesen fogadtak minket, és ezért azt gondolom, hogy annyira különleges hangulatú képek születtek, hogy én csak pislogtam. Természetesen a fazekasháznak az udvarára is bementünk, és ott is készítettünk képet, és szerintem összességében nagyon-nagyon jó fotók készültek, 45 perc alatt nagyjából. Úgyhogy ezt is hozzá kell tenni, szerintem tényleg tök jók lettek, és nagyon elégedett voltam az egésszel. Itt is feloldódtam egyébként, tehát voltak olyan időszakok, amikor fú, nagyon izgultam, és nagyon bennem volt a para, aztán pedig jött akár a smink, akár a haj, akár a fotózás, meg már akkor ott volt néhány barátunk is, meg hát alapvetően az operatőr is, meg a fotós is barátunk, szóval, hogy így akkor már egy picit oldottabb volt a hangulat, és akkor egy picit mindig megnyugodtam. Na és akkor, amikor vége volt a fotózásnak, akkor elindultunk a házasságkötő terembe. És itt már nem volt semmi, ami lefoglalja a figyelmem. Amikor megérkeztünk a házasságkötő teremmel, akkor megláttam azt a rengeteg embert, és tök fura, mert nyilván tudtam, hogy hány embert hívtunk meg, és kiket hívtunk meg, de így együtt látni mindenkit, az valami elképesztően jó érzés volt. Amikor igazán ideges voltam már, és azt gondolom, hogy már akkor talán Csabi is, meg mindenki, aki így kvázi főszereplő volt a történetben, az már bent volt a házasságkötő teremben, a bevonulás előtt nyilván, és az a helyzet, hogy a bevonulás az még megvan.
meg a bevonulás előtti percek is megvannak, amikor a szemfüles anyakönyvvezetőnk megkérdezte, hogy egyébként nem akarom elengedni az uszályomat, mert én erről tök megfeledkeztem. Úgyhogy hála neki, sikerült érvényesülnie a ruhának is. Illetve hát nyilván számomra az egyik legfelemelőbb érzés az az volt, hogy az unokaöcsém vitte a gyűrünket, és hát annyira cuki volt, hogy visszanézve a felvételeket is én minden alkalommal sírok, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon örülök, hogy tényleg így mindenki, aki úgy volt eltervezve, hogy részese lesz, az részese lett a szertartásnak. Na és hát megtörtént a bevonulás, és innentől kezdve mosolyogtam, figyeltem, de tulajdonképpen hálás vagyok az operatőrünknek, hogy mondta nekünk, hogy majd akkor ő rögzíti az egész szertartást. Hát mondom, jó, hát ha szeretnéd rögzíteni, akkor rögzítsd, én nem ragaszkodom hozzá. De nagyon jó, hogy rögzítette, mert annyira gyönyörűen beszélt az anyakönyvvezetőnk, és vélhetően annyira gyönyörű dolgokat mondott, de konkrétan két szót nem tudnék szerintem felidézni, mert rettenetesen ideges voltam. A szertartás alatt, amitől korábban is, és aznap is, és ott helyben is a legjobban féltem, az a szülőköszöntés volt. Egyrészt azért, mert ez szerintem egy nagyon bensőséges dolog. Nyilván olyan viszonyban vagyunk a szüleinkkel, hogy egyértelmű, hogy tudják, és mondjuk is nekik, hogy iszonyú hálásak vagyunk nekik, nagyon szeretjük őket. De hogy ezt sok ember előtt megköszönni nekik azt, hogy felneveltek, hogy azok lettünk akik, ez nekem egy nagyon fura dolog. Már csak azért is, mert nyilván ezt sírás nélkül nem igazán lehet kibírni, vagy én legalábbis nem bírom ki, és én nem szeretek mások előtt sírni, úgyhogy nagyon féltem tőle, hogy ez majd hogy fog kinézni. De szerencsére jó sírtam, tehát nem, azért ezt nem tudtam visszafojtani, de szerintem még ez így a tűrhető kategória volt. A szertartás után átsétáltunk a Lagzi helyszínére, ami Mezőkövesden a Táncpajta volt, és majd igyekszem, miközben beszélek, bevágni néhány képet, de tudjátok, korábban is mondtam, hogy nagyon sok olyan ismerősöm, barátom, rokonom van, akik nem szeretik, vagy nem szeretnek ezeken a platformokon szerepelni, és én ezt továbbra is szeretném tiszteletben tartani, úgyhogy nem tudom, hogy milyen és mennyi képet tudok nektek mutatni, de a lényeg, hogy tökéletes helyszínválasztás volt a Táncpajta, mert nagyon-nagyon szép volt, nagyon-nagyon hangulatos volt, és nagyon kötődik hozzánk. Úgyhogy ezzel abszolút azonosulni tudtam. Na és hát itt ugye jött minden, fotózás, csokordobás, harisnyakötődobás, tényleg minden volt, torta, nagyon finomak voltak a kaják, azzal is tökre elégedettek voltunk, és tulajdonképpen megmutatom nektek most, hogyha tudok olyan képet találni, ahol más nem látszik, hogy milyen volt az esküvői ruhám. Ugye meséltem nektek régebben, hogy gyakorlatilag ilyen kombinált volt maga az esküvői ruha, mert hogy volt egy ruha, és azon volt egy ilyen esküvői szoknya uszállyal. És ez a szoknya, ez levehető volt, és a buli felénél nagyjából le is vettem, és akkor ilyen sellő fazonú volt, és nagyon különleges anyagú volt a ruha, úgyhogy nagyon jó választás volt, nagyon kényelmes volt benne egész nap, nem tört, nem szorított sehol, úgyhogy ez nagyon jó volt. Illetve még a menyecske ruhámról szeretnék nektek mutatni, mert erről is nagyon sok szó volt a készülődéskor. Álmaimban nem gondoltam volna, hogy ilyen gyönyörű lesz, tehát konkrétan, amit elmondtam anyáiknak, hogy milyen menyecskeruhát szeretnék, olyan menyecskeruha lett, sőt, még talán jobb is, vagy itt is próbálok néhány képet keresni, ahol nem látszik más. De hogyha már elmeséltem nektek a legnagyobb félelmemet a szertartásról, akkor elmesélem a Lagziról is, ami egyértelműen a menyecsketánc volt. Ugyanis nem is feltétlenül az, hogy el fogok fáradni, vagy nem fogok bírni ennyi emberrel táncolni, mert ettől nem tartottam, hanem inkább attól, hogy nyilván jönnek a vendégek, mindenki szeretne egy kicsit táncolni, mindenkire van néhány másodperc, maximum perc, és
És mindenki máshogy szeretne táncolni, és én ettől egy kicsit meg voltam zavarodva, hogy most ki mit szeretne, vagy kivel hogy szeretnék táncolni. Nyilván nem vagyok egy nagy táncos, tehát pláne nem ilyen lagzis, vagy hát ilyen menyecske táncos zenére. Alapvetően végignevettem az egészet, és sokkal jobb volt, mint amire számítottam. Nagyon szórakoztató volt. Nagyon vicces volt egyébként összességében. Az utolsó vendégek nagyjából reggel 6-kor távoztak, és mi is ekkor sétáltunk haza. Teljesen felfoghatatlan, de akkora adrenalin löketet adott ez az egész nap, hogy nagyjából 3 óra alvás után kipattant a szemem, és konkrétan folytatódott a nap. Visszamentünk a helyszínre, pakoláztunk, jöttek még rokonok, tesómék is ott voltak, anya is ott volt, mindenkivel átbeszéltük, hogy kinek mi tetszett a legjobban, ki hogy látta az egészet, úgyhogy aztán este még nyilván iszogattunk egy kicsit megint, beszélgettünk, röhögtünk, szóval, hogy ez még abszolút nekem beletartozott az esküvő napjába, és hát nyilván hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy minden tökéletes volt, és utólag semmi nem változtatnék, mert tény és való, hogy voltak olyan dolgok, amik vagy nagyobb figyelmet igényeltek volna, vagy több szervezést, vagy egész egyszerűen másképpen kellett volna csinálnunk, de én azt mondom, hogy tökéletes esküvő nincs, ebből nincsen fő próba, és én azt gondolom, hogy kevesebb, mint 2 hónap szervezéssel kihoztuk a maximumot. Egyébként még a 2 hónap szervezéshez annyit, hogy maximálisan elég volt, tehát ha ettől többet szerveztünk volna, és ettől többet foglalkoztunk volna az esküvővel, az már nem lett volna se jobb, se szebb, se meghatóbb. Úgyhogy ez tökéletesen elég volt ez az időre. És most jöjjön az utolsó rész, válaszolok a kérdéseitekre. A legtöbb kérdés a vőfé kapcsán érkezett. Mi nem szerettünk volna a klasszikus értelemben vett vőfét, mert egyrészt azokon az esküvőkön, ahol eddig voltunk, nem igazán láttunk olyan vőfét, aki nekünk igazán tetszett volna, vagy aki hozzánk szerintünk passzolt volna. Másrészt pedig nem is nagyon lett volna túl sok feladata a vőfének, mert hogy nem szerettünk volna verseket, és nem szerettünk volna ilyen tipikus lagzis játékokat sem. Azon is gondolkoztunk, hogy egyáltalán senkit nem kérünk föl arra, hogy koordinálja az esküvőt, de aztán végül, ahogy beszélgettem erről az egyik legjobb barátnőmmel, ő ajánlotta föl, hogy ha szeretnénk, akkor segít nekünk, mert hogy ő nemrég elkezdett egy ilyen szertartásvezetői tanfolyamot, és hogy arra gondolt, hogy ha mi benne vagyunk, akkor ő nagyon szívesen segít nekünk ebben a dologban, és nagyon szívesen koordinálja az eseményeket, és hát természetesen azonnal igent mondtunk, mert hogy én ettől jobbat elképzelni sem tudtam volna, mint hogy egy olyan ember segítsen nekünk, akiben maximálisan megbízok, aki tudom, hogy abszolút maximalista. Úgyhogy egyébként ez jól is sült el, nekünk abszolút elegendő volt, és teljes mértékben meg voltunk elégedve. Aztán érkeztek kérdések a fotós és videós kapcsán is, és ugyanazt tudom elmondani, mint az előbb, hogy nagyon szerencsések vagyunk, mert fotós és operatőr barátunk is van, és első körben mindenféleképpen őket kérdeztük meg, hogy elvállalnák-e, egyáltalán szeretnék-e ezt csinálni. És szerencsére igent mondtak, és azon a napon én mindenkin láttam, vagy látni véltem, hogy ugyanolyan fontos nekik ez a nap, mint nekünk, és nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy gyakorlatilag körülöttünk senki ismeretlen nem volt, tehát mindenki a barátunk, és mindenki pontosan olyannak lát minket, amilyenek vagyunk, és azt gondolom, hogy ez a képeken, és a videón is abszolút visszaköszön. Érkezett kérdés a költségeket illetően is, és bár én magam nagyon szimpatikusnak találom, hogyha valaki nyíltan beszél a pénzügyekről, de tőlem ez egy kicsit akkor is távol áll, úgyhogy pontos összeget nem szeretnék mondani, és nem is látnám túl sok értelmét, mert azok az összegek, amiket mi bizonyos dolgokért kifizettünk, azok néhány hónap múlva teljesen másképpen alakulhatnak. Annyit azért elmondok, hogy nyilván kalkuláltunk előre, és felirogattuk, hogy miért mennyit költünk, de összességében végeredményben olcsóbban jöttünk ki, mint amire számítottunk.
Kérdeztetek még a helyszínről, és ahogy az előbb is, és hát ahogy korábban is említettem nektek, mi Mezőkövesden, a Táncpajtában tartottuk a lagzinkat. Gyönyörű helyszín, nemrég újították föl, nagyon hangulatos, nagyon kevés díszítés is elég ahhoz, hogy tényleg csodaszép legyen az egész terem. Tök jó az elrendezése, tök jók az öltözők, nagyon jó a mosdó rész, és a kinti és a benti helyszín is szerintem csodaszép. Annyi hátránya volt ennek a helyszínnek, hogy ez nem egy vendéglátó hely, tehát a helyszínt azt kibéreltük, és aztán pedig még egy étteremnek, egy vendéglátóhelynek a segítségét kellett kérnünk, ez pedig Mezőkövesden a Turul étterem volt, ők szállították a tányérokat, evőeszközöket, poharakat, ételt, és ilyeneket, minden mást. Az italokat pedig nagy kereskedésből szereztük be, és azokat is oda kellett szállítani a helyszínre. Itt egy picit azért volt bennünk kételj, hogy mégis miből mennyi lesz elég, mennyi lesz kevés, vagy mennyi lesz sok. De szerencsére jól kalkuláltunk szerintem nagyjából, és a nagy kereskedésbe azoknak az üvegeknek és dobozoknak egy részét, amit nem bontottunk föl, azt vissza lehetett vinni. Úgyhogy összességében ezzel is szerintem tök jól jártunk. Érkezett még egy kérdés a bevonuló zenénket illetően, amit egyébként külön is köszönök, mert nem biztos, hogy magamtól meséltem volna róla. A mi zenénk egy John Petrucci szám volt, aminek egyébként nagyon szép a története, és majd itt feliratban kiírom nektek, most nem tudom megmutatni, mert azonnal letiltaná a videót a YouTube. Ennek a számnak az a története, hogy 10 éves koromban egyszer apával Budapestre tartottunk. Nem tudom, hogy miért mentünk, és hogy mi dolgunk volt ott, de a lényeg, hogy az autópályán hajtottunk éppen. Amikor megszólalt ez a szám, és milyen hallgattunk, majd apa egyszer megszólalt, hogyha férhez mész, akkor erre a számra foglak bevezetni. Azóta teljesen egyértelmű volt, hogy másképp nem is történhet, tehát, hogy mindenféleképpen ez lesz a bevonuló zene, és hogy ez úgy fog megvalósulni, ahogy ezt együtt elképzeltük, még akkor is, hogyha ő már nem lehetett ott. Úgyhogy egyébként John Petrucci, a Dream Theater gitárosa, és ez volt apa egyik kedvenc zenekara, és talán sokan nem is, sőt azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sokan nem is tudták ott a szertartáson sem, hogy végig az egész szertartás alatt Dream Theater zene szólt. Annak ellenére, hogy progresszív metal zenekarról van szó, nyilván gyönyörű, gyönyörű dalaik és gyönyörű számaik vannak, úgyhogy néhányat letöltöttem szöveg nélkül, és azok voltak az aláfestő zenéink, úgyhogy biztos, hogy apának nagyon tetszett volna, és nekünk is nagyon tetszett, és nagyon megható volt szerintem. Ennyi volt az esküvünk, ennyi volt az esküvői készülődés, lezárultak ezek a videók, és én nagyon szeretném megköszönni, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezeket a részeket, és köszönöm a rengeteg üzenetet, köszönjük a jó kívánságokat, nagyon sokat jelent, hogy ennyien itt vagytok. Ennyi fért ebbe a videóba, és remélem, hogy legközelebb is velem tartotok. Novemberben már egy új témával szeretnék jelentkezni. Azt hiszem, hogy annyira nem árulok el nagy titkot, hogyha azt mondom, hogy az őszről lesz szó, mert hogy nekem egy picit az ősz az kimaradt, ugyanis miután nyár végén volt a lánykérés, és elkezdtük onnantól kezdve szervezni az esküvőt, nekem még az október is kb. A nyárhoz tartozott, nem beszélve arról, hogy az esküvőnk napján elképesztően jó idő volt, 25 fok, sugárzó, gyönyörű, szikrázó napsütés, úgyhogy szebbet kívánni sem kívánhattunk volna, egy csodaszép őszi nap volt, nekem egy kicsit nyári, és az esküvő után döbbentem rá, hogy jé, ősz van, úgyhogy a november az szerintem erről fog szólni a csatornán is, remélem, hogy akkor is velem tartotok. Sziasztok!